Keresd a nőt! Számtalan női lap hivatkozik a francia idézetre, mondván minden sikeres férfi mögött megtalálható a nő, a múzsa, a feleség, vagyis hogy a férfiak mindent a nőknek köszönhetnek. Csak hogy az eredeti szállóige, a Cherchez la femme ennek éppen az ellenkezőjéről szólt. Napóleon egyik belügyminisztere napi parancsként adta a nyomozóinak, hogyha nem találják egy bűntény tettesét, akkor keressék azt az asszonyt, aki miatt azt elkövették. Egy költemény írója, vagy egy gyilkosság tettese is hivatkozhat a nőre, de míg az egyik műremeket alkot, a másik bűntényt követel. Valahogy így van ez napjainkban is a nőkre való egyre gyakoribb hivatkozással. A puszta tény, hogy a radikális feministák a gyengébbik nem nevében lépnek fel, még egyáltalán nem jelenti azt, hogy hasznos tevékenységet folytatnak. De kezdjük az elejéről, Ádámtól és Évától. A férfiak és a nők nem egyformák, de nincs két ugyanolyan nő sem. Sokan közülünk egyedüli életcélnak tekintik a gyermekvállalást, a családalapítást. Néhányan kizárólag karriert akarnak építeni, de vannak közöttünk olyanok is, akik a kettőt együtt kívánják megvalósítani. Mi konzervatív nők szeretjük a szabadságot, ezért azt gondoljuk, hogy mindenkinek meg kell adni a lehetőséget arra, hogy szabadon dönthessen. Ma azonban ez a szabadság veszélyben van, mert terjed egy olyan ideológia, amely kizárólagosan írja elő a nőknek, hogy mit kell tenniük. Ezt hívjuk radikális feminizmusnak, ami annyira le akarja győzni a férfiakat, hogy elnyomja a nőket, ahelyett, hogy méltóképpen elismerné őket. Sajnos a feminista mozgalom radikális hulláma rendkívül sok kárt okozott. A valóság az, hogy ez a mozgalom már nem a férfiak és a nők egyenjogúságáról, hanem a nők férfiak elleni harcáról szól. A radikális feminizmus a nemek közötti biológiai különbségből nem tudott erősséget formálni, ezért a hagyományos nőiességet gyengeségnek bélyegezte, és a maszkulin nőket ünnepli. Ezzel pedig a nőket szimplán másodrangú férfiakká alacsonyítja. Ezzel nem azt állítom, hogy minden feminista célkitűzés rossz lenne, csak azt, hogy a férfi és női méltóság egyenlőségének elvét nem a feministák találták ki. Ez ugyanis a keresztény kultúra vívmánya volt. A 19. és a 20. század első felének nőjogi mozgalma sok területen ezt az alapelvet ültette a gyakorlatba. Ezzel számos pozitív változást hozott, mert küzdött azért, hogy a nőknek legyen választójoga, hogy ne bántalmazhassák őket, vagy azért, hogy egyenlő esélyekkel indulhassanak egy állásinterjún. Nem véletlen, hogy a világban ott a legjobb a nők helyzete, ahol keresztény alapokon nyugszik a társadalmi berendezkedés. Az ilyen kultúrájú országokban a nők már viszonylag stabil és egyenlő társadalmakban élnek. Ez a különbség akkor lesz igazán világos, hogyha azokhoz a nőkhöz hasonlítjuk a helyzetüket, akik a világ kevésbé szerencsés területein élnek. Ahhoz, hogy megértsük, hogy mi a férfiak és a nők viszonyában a fő kihívás, nem elég a szabadságot vizsgálni. Legalább ilyen fontos feltétel az egyenlőség kérdése is. Ki kell mondani, hogy alapvető egyenlőtlenség van a nemek között, hiszen a nők és a férfiak a szex következményeit aránytalan mértékben viselik. A nők terhe sokkal nehezebb, ami az élet továbbadásából származó különleges szerepükből adódik, hiszen gyermekeket hozhatnak a világra. Ez az alapvető egyenlőtlenség, a reprodukciós asszimetria társadalmi választ igényel. Közös felelősségünk, hogy ne csak a család, hanem a társadalom egésze, az állam és a munkáltatók is segítsenek ezt kiegyensúlyozni. Nem csak azt szeretnénk, hogyha az anyaságot ünnepelnénk, amely valóban nagyszerű, hanem azt is, hogy a nőket bátorítsák és támogassák az élet más területein is, kiemelten a munkaerőpiacon. Mi konzervatív nők ezért azt gondoljuk, hogy egy közösség akkor működik jól, ha a nők és a férfiak nem egymás ellenségei, hanem egymás támaszai. Vannak privilégiumaink, amelyekről nem kell és nem is szabad lemondanunk. Ilyen kiváltság, hogy megélhetjük a várandóság gyönyörű időszakát, és életet adhatunk gyermekeinknek. De olyan társadalomért kell dolgoznunk, ahol a családalapítás nem egyenlő a karrier feláldozásával, és ahol a szabad választás már nem csak jogi, hanem valós lehetőség. Földi Kovács Andrea televíziós műsorvezető az Axiómán. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axióma YouTube csatornájára.